Olaszul Danni Csinkre. Ja. Kurvára rájössz végül is. Hétig, reggel hétig. Hát akkor mi is. Reggel. Jó nap, úgyse még a túrára. Reggel. Fűsd be a szaunát hétre, Levikém, reggel 7-kor szauna. Reggel hétig. Meleg akarsz lenni? Nem, már Már vagyok szívig. Nem, engem is vett. Igen, Engem meg is igen. vett azóta. De, elmondom neked, én dolgozok melegüzemben. Azóta másfél-fél nem áll szóba. Megyek De akkumulátorért. ti azért keményen nyomjátok. Hívd le a Szani. Már lehívtam az Simán, anyját. ő így az anyja. Lehívtam az anyját. A bisex. Szóval Figyelj csak. húzzuk a francba le. Maradhatok? Hát már nincs mit inni. Azt, hogy Ott még van a Ha még csak 16 éves, akkor tudjátok, az anyja is édes. A sör nem itta. Buzi vagy, ha van. Én tudom, elfogyott minden. Azt én most döntöttem. egyet sajnálok, hogy Megiszod? a békés Evelinnel nem találkoztam. Ne, jobban jársz. Rá vagy kattam rá. Hány éves különben? Van itt lenn WC? Itt láttam egy időt. Emese most már itt van a helye. 29. Na. Megjegyzem, hogy egy körülbelül 20 éve nem ittam egyszerre. Tehát egy, ez hangot is vesz? Össze kell jönni. Sör, igen, sör van, igen, pálaszt. Azt a kurva. Akkor most le. Kóla sör. Na, mit szóltok hozzá? Coca-Cola sör. Finom. Én nem Igaz. sírtam. Én semmit. Nem, nekem nem, volna- nekem- Csaba, ugye? A Csaba, mit kell, vékonyat kell, vagy mit kell, nem fosni, hanem mit kell csinálnom? Mit kell, mi az az? Mi az, amit kell csinálnom? Majrécsikot kell csinálni. Nekem olyan számít, hogy ezt... El kell tüntetni a majrécsikot. Fűt be reggel a szaunát, mert én holnap nem megyek motorozni. Az a tiéd? Nem, nem, én nem is. Nem vagyok pálinkás, tényleg. Akkor inkább vigyünk még egy sört tartani, ebből mi van? Sör. A sört? Hozom a... Ó, várjál! A gyakorlat! Levi le akarta nyúlni, de nem engedtem. Levikén poharat ne nyújtátok, marad a kancsó. A pohár nem erre van. Ott fél, ott van sok pohár. Ó, Hajrá. merre mész, Pino? Pohár felé, Nehogy koccoljunk itt, mert... Gyere. Na, Most csak magadnak hoztál? Nem. Ja, nem tudom, kinek.